Simon Péter 1997-től tanított engem 4 éven keresztül a Pécsi Lővei Klára gimnáziumban, és ő nem sokkal korábban kezdte egyáltalán a pályát, úgyhogy ez még valahol az összecsiszolódásnak az időszaka volt. De óriási nagy élmények voltak a fizika órái, egy úriember stílust képviselt, amit időnként ilyen sziporkázó poénokkal szórt meg. És igazából én azt gondolom, hogy a személyisége az, ami olyan magával ragadó, ami végeredményben minden évben egy újabb fizikus hallgatót termelt ki szinte. Ő azt tanította nekünk, hogy a fizika az egy szerelem. És ez érezhető volt, hogy őt ez fűti belülről, és ez az, ami minden nap őt tovább viszi, és ez az, ami átragadt ránk. És én azt éreztem, hogy én ezt szeretném csinálni, amit ő, és valamennyire úgy, ahogy ő, a saját helyemen. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ő az a személyiség, akiről elmondható az, hogy nem őt teszi értékesebbé ez a díj, hanem ő az, aki értékesebbé teszi ezt a díjat, úgyhogy büszkék lehetnek az adományozók, hogy őt választották. Nagy hatással volt rám a gimnáziumi fizika tanárom, Vörös József tanár úr, akinek az óráit imádtam. Én nem úgy mentem az egyetemre, hogy én tanár akarok lenni, hanem úgy mentem az egyetemre, hogy én matematikát és fizikát akarok hallgatni magas szinten. Én szeretem, hogy továbbra is azzal foglalkozom, amivel a mi középiskolás koromban megtetszett. Szeretek gyerekekkel foglalkozni, a gyerekekkel együtt gondolkozni. Nagyon sokat tanulok a gyerekektől, és talán ők is tőlem. Ezt a tanítás-tanulás folyamatát, ezt a tanár-diák együttmunkálkodásának tekintem. Ebbe belefér az, hogy én tudom, hogy nagyon sok diákom nálam sokkal-sokkal okosabb. Egy tanárnak nem az a dolga szerintem, hogy ismereteket beletöltsön a gyerek fejébe, hanem fölkeltse az érdeklődést, elindítsa egy olyan úton, ahol a gyerek önállóan tud tanulni. Alapvetően itt az iskolában nem ezeket a kütyüket kell megtanítani, gondolkodni kell, tehát egy gondolkodási műveleteket kell fejleszteni, és akkor majd 20-30-50 év múlva boldog ember lesz abban a környezetben, ami nem tudjuk még, hogy hogy néz ki. A Lővei Gimnáziumban szerencsés helyzetben vagyunk, mert a fizika tanároknak van egy kis tanárja, ahol 5-en dolgozunk. 8. éve mi szervezzük a Mikola Sándor Országos Fizika Verseny pécsi döntőjét, ahol a 10-es diákok jelennek meg. Én akkor vagyok boldog, mikor otthon fizika feladatokat találok ki, azokat próbálom megoldani, szépen szövegezni. A legjobb dolog az életemben, hogy tanár vagyok, hát ennél jobbat nem tudok elképzelni.